A változékony tavaszi-nyári időjárás során szinte naponta jönnek a frontátvonulások, ez az arra érzékenyeket nagyon megkínozhatja. De elkezdődött az allergia szezon is. Érdemes az orvosi javaslatokat követni, hogy az érintettek kevésbé szenvedjenek a megjelenő tünetektől. Jellemzően a vérnyomás ingadozások meg a fejfájások szoktak problémát okozni, esetleg, hogy egy erős idegfront a vérnyomást föltolja, ízületi fájdalmakat okoz. Amit még így a nyár kapcsán megemlítenék, hogy most nagyon sokat esett az eső, és az nagyon jó kimosta a polleneket. Az allergiások azok most kevésbé érezték a tüneteket. De aki allergiás, annak tudni kell, hogy az allergia pollenjének megjelenése előtt legalább egy-két héttel érdemes elkezdeni a gyógyszereket, mert a gyógyszerek hatásához egy-két hét időtartam szükséges. Amikor beköszönt a tartós nagy meleg, az pedig az időseket, kerengési betegséggel élőket viselheti meg. Fontos, hogy ilyenkor odafigyeljenek az emberek nem csak magukra, hanem a környezetükben lévőkre is. A másik, ami nyáron még mindig fölmerül, az a vízivás. Én főleg az idős betegeknél tapasztalom azt rendszeresen, minden nyáron van 2-3 olyan beteg, aki annyira kiszárad, hogy gyakorlatilag kórházba kell küldeni. Úgyhogy ha valakinek van idős hozzátartozója, olyan 80 fölött, rossz a keringése, és zavartnak tűnik, akkor azért itasson meg vele 2-3 pohár vizet, most csodákat tud tenni. A hőség ellen tett óvintézkedéseknél nem mindig jut az emberek eszébe, hogy vannak olyan gyógyszerek, melyek fényérzékenységet okoznak. Ilyenek lehetnek például a fájdalomcsillapítók, fogamzásgátlók egy része, bizonyos antibiotikumok, kenőcsök. Fontos, hogy aki ezeket használja, mielőtt napra megy, olvassa el a használati útmutatót. Ezzel sok kellemetlen tünet előzhető meg.